Én Kire vagyok, és ez most egy 7 másodperc kihívás lesz Annával. Sziasztok! Kezdem is. Az első az, hogy 7 másodperc alatt mondd el 4 osztálytársad kezdőbetűjét. K-A-E-T. Oké. Most te mondasz. Mutasd be 7 másodpercre 5 fixúrkádat. Ez és ez. Oké. A második az, hogy 7 másodperc alatt mondd el 3 Little Pet Shopod nevét. Lili, Laila és Döme. Oké. A harmadik az, hogy 7 másodperc alatt mondd el az ABC-t. A, B, C, C, D, Z, G, E, E, F, G, G, H, I, I, J, K, L, M, N, N, O, O, Ö, Ö, P, Q, R, S, S, T, T, U, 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 V, X, Y, Z, Z. Oké. Mondj el 7 másodperc alatt 3 A-val kezdődő osztálytárs. Anna, Alessia és Adél. Oké. A te mondasz. Találj ki 7 másodperc alatt egy szót és annak jelentését. Karimucsu azt jelenti, hogy az ABC-t egy kabátba rejtik. A negyedik az, hogy 7 másodperc alatt hozz ide 2 könyvet. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tapsolj 7 másodperc alatt 15-öt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 11, 15. Ez már 12. Ez nem megy nekem. Ez nem. Az ötödik az, hogy 7 másodperc alatt mondd el a 3 kedvenc tantárgyadat. Olvasás, technika, rajz. Könnyű volt. Mondd el 7 másodperc alatt 3-szor görbe-bögre, sárga-bögre. Görbe-bögre, sárga-bögre, görbe-bögre, sárga-bögre, görbe-bögre, sárga-bögre. Reméljük tetszett ez a videó. Sziasztok!